napon egy kicsit a kukorica életútját fogom ismertetni itt a kedves közönségnek, hogy mi is történik ma a kukoricával hazánkban, és milyen egyéb lehetőségek vannak még a kukorica felhasználására. Ahhoz, hogy megértsük, hogy miért is jó ezzel a témával foglalkozni, hoztam néhány adatot a tavalyi évről, hogy Magyarországon éves szinten általában 6-8 millió tonna kukoricát termesztenek hektáronként. Itt látható, hogy 2022-ben igencsak visszaesett a kukorica termesztés, ez csak a természet adottságának köszönhető, igazából az az év nagyon aszályos volt, így minden egyes terméknek a termesztése igencsak visszaesett. Magyarországon az európai szinten is viszonylag elöljárunk kukorica termesztésbe. Európa 10 országai közül mi vagyunk a negyedikek, akik legtöbb kukoricát termesztenek. Illetve felsoroltam itt a felvásárlási árakat a különböző haszonnövényekre, és látható, hogy a kukorica az igencsak olcsó forint per kilogramban, ami elérhető itt Magyarországon, tehát ez egy nagy mennyiségben rendelkezésünkre álló olcsó alapanyag. Ahhoz, hogy megértsük, hogy mit tudunk készíteni, milyen termékeket tudunk készíteni a kukoricából, tekintsük át először a kukorica részeit és azoknak összetételét. Legfontosabb része, ugye ez maga a kukorica szem, ezzel mindenki találkozott, mindenki ette már popcorn vagy csemege kukorica formájában, de ennek a kukorica szemnek is különböző értékes részei vannak, amiből egyéb termékeket tudnak előállítani. Azt gondolnánk, hogy mi sok kukoricát eszünk, de a termelt kukoricának összesen 5%-át használjuk emberi fogyasztásra, nagy része takarmányként hasznosul. Azonban ez a kukorica nem csak egy darab kis szemből áll, ami számunkra értékes. A kukorica termesztése során keletkezik a kukoricacsutka is, amelyen ugye a szemek csücsülnek. Ezt a kukoricacsutkát jelenleg almozásra használják, ilyen szép termékeket lehet kapni kisállatalomként, ami kukoricacsuttkából készült, illetve tüzelőanyagként hasznosítják. És a legnagyobb mennyiségben, ami keletkezik a kukorica termesztése során, ez pedig a kukorica szár. Magyarországon 2,5 millió hektáron termesztenek kukoricát, és hektáronként 9-10 tonna szár keletkezik, amit jelenleg szintén almozásra, esetleg állati takarmányként hasznosítanak. Kicsit tekintsünk bele mélyebben a kukorica részeibe. Ugye, mint említettem, a kukorica szem a legfőbb termék a kukorica termesztés során, de ezt is kis részekre tudjuk bontani, amelyből különböző értékes termékeket lehet előállítani. A mag csúccsal kapcsolódik a kukoricaszem a kukoricacsuttkához. Felsoroltam itt, hogy milyen összetevői vannak, de ezzel most nem terhelem itt a közönséget, nehogy megkapjam, hogy csúnya szavakat is alkalmaztam, és nem voltam elég közérthető. De a legfontosabb része ennek a kukorica szemnek az endosperm, ami keményítőből áll, ez az egész szemnek a 70%-a, és majd az előadás többi részében láthatják, hogy ebből készítik a legtöbb terméket. Illetve felmutatnám azt, hogy a kukorica csutka és szár a növényi sejtfal összetevői a lignocellulóz, ami hemicellulózból, cellulózból és ligninből áll. Ez egy komplex struktúrát alkot, ez később az előadás során majd egyértelmű lesz, hogy ez miért olyan fontos. Mielőtt belecsapnánk, hogy mi is történik manapság a kukoricával, ismerkedjünk meg a biofinomítás fogalmával. Ez a kőolaj-finomítás módjára megalkotott fogalom, ahol a növényi biomassa teljes körű feldolgozását értjük, amely során élelmiszer, vegyipari alapanyagok, bioüzemanyagot és hőt és energiát állítunk elő, és nagyon fontos kitétel az, hogy a technológiai lépéseknek az energiaigényét is igyekezzük az előállított energiával fedezni. Itt csak gyorsan felsoroltam, hogy milyen értékes frakciókat lehet nyerni a kukoricából, ezeket később ismertetem.
Mi is történik ugye ma hazánkban a kukorica szemmel? 3 helyen dolgozzák föl a kukoricaszemet biofinomító koncepcióban. Mind a 3 gyárban, amit mindjárt ismertetek, az alábbi termékeket állítják elő. Az egyik fontos komponens ugye a kukorica olaj, keményítő, illetve fehérjét választanak el a kukoricából, ezekből állítanak elő értékes termékeket, és melléktermékként keletkezik a maghéj, amit jelenleg takarmányozásra értékesítenek. Itt a rost frakciót hoztam példának, hogy a kukorica maghéj ugye egy rost frakció, ebben is értékes komponensek vannak, ami további feldolgozással értéknövelt termékek előállítására alkalmas. Mint említettem, Magyarországon 3 helyen dolgozzák föl a kukoricát biofinomító koncepcióban, köztük a legnagyobb mennyiségben a Hungrana Kft. Szabadegyházán. Itt 1,3 millió tonna kukoricát dolgoznak fel évente. Nem sokkal marad le tőlük Dunaföldvár, a Pannonia Bio Zrt-vel, ott 1,1 millió tonna kukoricát dolgoznak föl, illetve a Tisa püspöki Kál Ingredients szintén fél millió tonna kukoricát dolgoz fel évente. Nézzük meg, hogy milyen termékeket is állítanak elő jelenleg Magyarországon. A Hungrana Kft-nek a fő terméke a natív keményítő, például pudingba is alkalmazzák. Azt hiszem, a Hungrana pont a Dr. Oetkernek adja el legnagyobb mennyiségben előállított keményítőjét. További termékek az izocukor, szintén a kicsik szábítására tettem ide képeket, biztos, hogy mindegyikük találkozott már üdítőkben, jogurtokban izocukorral, és egy érdekes tény, hogy Magyarország fedezi az EU izocukor gyártásának 1/3-át. Egyéb termékként előállítanak alkoholokat, finomszeszként, vegyiparként, illetve bioüzemanyagként értékesítik, illetve minden egyes mellékterméket takarmányként értékesítenek. Nagyjából hasonló termékpalettával rendelkezik a Pannonia Bio is Dunaföldváron, azonban nekik a fő termékük a bioetanol, ugye, amit üzemanyagként árusítanak, ezt a keményítőből gyártják, illetve minden egyes mellékterméket, ami az etanol termelés során keletkezik, takarmányként értékesítenek, illetve, ami nagyon pozitív dolog, hogy ők egy biogáz üzemet is üzemeltetnek, a rostból biogázt állítanak elő, és ezzel fedezik az energiaigényük nagy részét, illetve a biogáz üzemnek az iszapját is szerves trágyaként értékesítik. Szintén hasonló termékeket gyárt a Kál Ingredients, nekik főleg az alkoholok a fő termékeik, de nem bioüzemanyagként, hanem finomszeszként árusítják, illetve vegyiparba árusítanak alkoholt, és folyékony cukrokat állítanak elő. Itt is a kicsik számára csábító maltóz szörpöt hoztam példaként, amelyet fagyikba szoktak alkalmazni, és szintén az összes mellékterméket takarmányként értékesítik. Mint láthattuk, nem keletkezik hulladék a kukorica feldolgozása során. Ezek melléktermékek, amit szintén lehet értékesíteni, azonban miért is érdekes számunkra ez a terület, mint kutatási terület, ugyanis ezeket a melléktermékeket értéknövelten is fel tudnánk használni, nem csak takarmányként értékesítve. Tehát jelenleg ugye a kukoricarostot takarmányként, a csutkát alomként, a szárat pedig leginkább a szántóföldön hagyva használják föl. De ugye ezek az anyagok értékes lignocellulózból állnak, amelynek értékes komponensei a glükóz, xilóz, arabinóz, amelyből egyéb termékeket lehetne gyártani. Fölhoztam itt néhány példát, például glükózból lehetne második generációs bioetanolt gyártanunk, szóval mindjárt tisztázzuk a következő dián, hogy mit jelent az, hogy második generációs egy bioetanol. Xilózból állíthatnánk elő xilitet. Itt is a gyerekek kedvéért hoztam, hogy például van xilites rágógumi, vagy a fokrémben is nagyon sok helyen xilitet alkalmaznak, de manapság már a boltok polcain is 1 kilós kiszerelésbe megkapható a xilit,
amit még nem ilyen módon állítanak alá, hanem az nyírfacukor. De a lényeg ugyanaz. Illetve egy érdekes kutatási példát hoztam, hogy az arabinoxilán frakció például prebiotikumként szolgálhat. Ezt például a biofinomító kutatócsoportban az egyetemen igazoltuk, hogy a lactobacillus és a bifidobaktériumok nőnek ezen a probiotikum, viszont az E. coli nem, tehát hogyha én ezt megeszem, ez nagyon hasznos az én bélrendszeremnek. Tehát mi is az a második generációs bioetanol, csak hogy egy kicsit képbe kerüljünk a fogalmakkal. Kétféle első generációs etanolgyártást különböztetünk meg. Egyik során közvetlenül erjeszthető cukrokból fermentálják az alkoholt. Ez például a győri szeszgyárban történik, ahol maltóz alapon készítik az etanolt. Illetve megkülönböztetünk első generációst, ahol nem közvetlenül erjeszthető alapanyagból készítik. Ez történik ugye a felsorolt 3 helyen, a Pannonia Bióban, a Hungránában és a Car Ingredients-nél. Itt keményítőből előkezelésre van szükség, hogy felszabadítsuk a glükózmolekulát, amiből később az etanolt tudjuk készíteni. Ez az előkezelés kétféle enzimes hidrolízusból áll, egy elfolyósító és egy elcukrosító részből. És ami nagyon érdekes számunkra, és a kutatási témák alapját képezi, az a második generációs bioetanol gyártás, ahol ebből az összetett lignocellulóz alapanyagból szükséges felszabadítanunk később a glükóz molekulát, amit tudunk etanollá fermentálni. Ehhez viszont egy sok lépéses előkezelés szükséges, illetve enzimes hidrolízis is, ahogy felszabadítsuk azt a glükóz molekulát. Remélem van még egy pár percem, kicsit a saját munkámról is hoztam egy pár érdekes dolgot. Kutatási témám volt ugye a kukorica-rost második generációs bioetanol gyártása, ahol látható, hogy a kukorica maghéj egy hozzátapadt keményítőből összesen 37% számunkra értékes anyag van, amiből etanol tudunk képezni. Hogy ne legyek túl tudományos, hoztam ide egy szép lombikot, amiből kinől egy levélke, ez a varázslat, ott történik a varázslat, ahol különböző savas bontások vagy lúgos bontások vannak, illetve enzimes hidrolízisekkel felszabadítjuk a glükózmolekulát, és abból bioetanol tudunk készíteni. Ígérem, ez a legeslegtudományosabb diám. Itt csak annyit szeretnék hangsúlyozni, hogy ugye már évtizedek óta működik az, hogy a glükózból élesztővel etanolt készítünk, mégis van értelme ezt a témát is kutatni, hiszen tudunk olyan mikrobákat találni a nagyvilágba, ami számunkra esetleg valamilyen szempontból mégiscsak érdekes. Itt a Candida bovidinit hoztam példának, aki egyébként egy xilózfogyasztó élesztő, de ugyanakkor képes etanolt is termelni glükózból, így rögtön egyre 2 csapás, vagy hogy van? Egy csapásra 2 tudunk hasznosan tenni, mert elfogyasztja a xilózt, tud belőle xilitet gyártani, illetve elfogyasztja a glükózt, és tud belőle etanolt is gyártani. Szintén a kukoricaszárból értékes xilitet lehet ugye előállítani. Itt is csak a varázslatot felvillantom, hogy itt több lépcsőben, kénsavas kezelésekkel, hidrolizátum visszaforgatással és tisztítási lépésekkel eljuthatunk a xilóz molekuláig, amit kémiai redukcióval, esetleg fermentáció útján xilitté tudunk alakítani, így magából a kukoricaszárból, ami egyébként a földön van hagyva, egy értékes xilit molekulát tudunk előállítani. És akkor gyorsan csak összeszedtem azt, hogy miért is érdemes ezzel a témával foglalkozni, mint kutatási téma, miért érdemes a biomasszával foglalkozni. Ez egy rendelkezésre álló, olcsó, megújuló alapanyag, ahol célunk ugye az, hogy a biomassa minden egyes komponense felhasználására kerüljön, és ne keletkezzen hulladék, ahol újfent csak áthúztam pirossal a hulladék szót, hiszen nem erről van szó, hogy hulladék, hanem melléktermék, de a mellékterméket értéknövelten tudnánk felhasználni.
Amiért érdemes még kutatni a témát, az a negatív oldalon is található, hogy jelenleg a lignocellulóz előkezelése bonyolult, sok lépésből álló, és az enzimkészítmények ára is drága, tehát ez egy költséges befektetés dolog, de lehet, hogy ha sokat kutatjuk, akkor később találunk egy olyan megoldást, ami számunkra kedvező lenne.